egyet. Csak ide le akarok ülni. Szervusztok, drágáim. Hello, Aranypopát az előbb összevesztek. igen. Hello! Hát hello! Adjad neki, adjad neki. Hát adjad neki. Jó, ott van egy negyedik, oda néz. Ő az a papa meg a mama, nézd Ja, csak. mind a kettő itt van, a papa meg a mama. Jaj, de aranyos. Jaj. Gyertek Gondolom, ide. tanítják a gyerekeket. Ne dobjad még el. Apa, hozzá zsömlét. Kenyeret hozzál. Mondod, oké. Jönnek vissza, oda néz. Jaj, olyan Adja aranyos. nekik ezeket ebből a magos kenyérből, mert szeretni fogják. Hát ja, mert a madarak Mert szeretik szeretik a magot. magokat, oké? De kicsiket tépjél nekik. Baby. Jó, adjad. Jaj, hello. Hogy vagy? Jaj, de aranyos. Jaj. Jaj, de aranyos. Drágák vagytok. Jaj, de aranyos. Nagyon szép vagy. Biztos, ott van előtted. Olyan aranyosak. Kisebb kell fogdosni. Mit csináltok? Kell még? Kell még? Jaj, de aranyosak. Istenem, de drága vagy. Ott van te kis botoska. Edd meg. Adjad neki. Ne ilyen nagyot, mert nem fogja tudni szétdarabolni. Kisebbet, adjál neki kisebbet, Szénia. Jaj, de aranyos. Nagyon szép vagy. Jaj, de aranyos. Ott van. De ne olyan piciket adjál, Szénia. A fújbos kaput egyet. Só, tényleg oda kakált. Nagyon aranyosak vagytok, bizony. Nagyon drágák vagytok. Aj, de kis cukor. Ne. Darabold össze. Ide darabold össze neki. Nehogy belelépjél, amit csináltál. A kis madárka is szart egyet. Jaj, de... Jaj, de aranyos. Nagyon drága vagy. Nem kell. Kihozok egy széket. Hát szép vagy, nagyon szép vagy. Édes pofám. Igen, nagyon szép vagy. Mondjad már apának, hogy ne beszéljen csúnyán, mert belakamadszik a videóba. Én hogy fog felállni, ezt nem tudom. Jaj, nagyon aranyos vagy. Jaj, de Kicsi drágám. Adjál neki, Szénia. ott van. Ja, már nem eszi meg? Nem kell már neki husi kell. Ez a mész, a kis válogató. És tényleg? Jaj. Jaj, de aranyos vagy. Azt mondja, hogy nem kell neki. Pisikát kér.